Üdvözlünk mindenkit, hétfő van, úgyhogy itt ez a tárgyaló, Hidegkúti Konstantinnal, nemzetközi kapcsolatok szakértővel. Szia! Hello! És hát szokás szerint velem, aki nem vagyok, mint ismert nemzetközi vagy bármilyen szakértő, viszont olyan ember vagyok, aki meg szokta nézni az olajárat, és most azt tapasztalja, hogy egy némi csökkenés után kezdünk visszaindulni. És nem véletlenül megy fel az olajára megint, és hát ez nem fog elmúlni magától. Irán ezt most legitim önvédelemnek tartja a legutóbbi csapásokat, tehát hogy miközben arról beszélgetnek, hogy itt már béke van, és igazából már papírokat egymásnak odatolták, valójában azért lövöldözik néha még úgy megszokásból egymást, de most jön a legjobb része a sztorinak, hogy Irán képmutatással vádolja az EU-t, sose fordult még ilyen elő, nem tudom miből gondolják, hogy az EU ilyenre, nem ezek a típusok. Ez teljesen véletlen. Mégpedig azért, mert hogy Iránt elítéli az EU, meg Oroszországot elítéli az EU, de az amerikai-izraeli támadásokat, meg az ukrán támadásokat nem ítéli el az EU. Milyen érdekes. És hogy hát az energiasok, meg ugye hát az pont akkor érkezik, amikor az infláció Amerikában is most már, nem az EU-ban, Amerikában 3% körül van. A Fed Kansas-i elnökéről kaptam tőled információt, te küldtél ezt a linket, Konstantin, hogy úgy picit így meglepődött ő is, és ez nem olyan dolog, ami majd így elmúlik, meg így majd leszünk ezzel valahogy, meg majd ez kibírjuk, tehát nem erről van szó, hanem kezd ez így probléma lenni, mert drágább lett maga a pénz. Mik a meglátásaid? Egyik oldalról, igen, ez átlövöldözök a szomszédba. Ezt szoktuk már ismerni a közel-keleti esküvőkről, amikor ki tud nagyobbat durrantani, és ki tud többet a levegőbe lőni esete áll fenn, de itt meg igen, mondjuk azt megint, hogy holnap már tényleg itt lesz a tűzszünet, majd lebombázzuk őket, de nem baj, mindjárt ott a tűzszünet, meg mindjárt vége a blokkádnak, meg a blokkád blokkolásának, a blokkádjának. Igen, itt azért egyre inkább az iránt a szenárióba megyünk át, ami szerint akkor a hormuzi szoros akár június végén is zárva tarthat, és akkor a korábbi elemzést érdemes előkapni, ami szerint ami azzal számol, hogy akkor nagyjából június végére fogy ki a puffer a globális olajpiacból, szóval ezek az úgynevezett stratégiai tartalékok, aminél, hogyha nézzük, akkor 2 éves mélyponton van az Egyesült Államoknál is a stratégiai olajtartalék, ahol azt hiszem valami 400 millió hordót eresztettek rá globálisan, a piacra valami hasonló mennyiségben történt itt a volumennek a biztosítása, és ezek a tartalékok szépen ki fognak fogyni. És itt akkor kettős probléma van. Egyrészt nincs az, ami bemegy a piacra, szóval kínálat hiány alakul ki. Másik oldalt ezeket a készleteket, miután az a nevük, a stratégiai készlet, ami arra szolgál, hogyha bejut a gigszer, mint most, akkor legyen valamekkora puffer itt a rendszerbe, azokat újra kéne tölteni, és akkor ez a kínálat csökkenése és a kereslet növekedése együttesen $150-160 is elrúghatja most 93-on, azt hiszem most néztem az előbb, 93-on vegetáló Brent árát, és igen, itt azért, ha meg már így nagyon elrugaszkodik a 110-es, nagyon maximum 120-as szint fölé rugaszkodik el az olajár, akkor az azt fogja jelenteni, hogy globálisan gazdasági visszaesés következik, mert egyszerűen nem lesz az, aki megveszi ezen az áron az olajat. Én ezt értem, hogy drága lesz, de szerintem sokkal nagyobb probléma nincs. És úgy tűnik, hogy az Európai Unióban is hát van néhány ember, akinek ez feltűnt, és most már olyan hírek is megjelentek, hogy hát ezt az orosz ársapka nevű dolgot, ezt így most figyelmen kívül kéne hagyni, hogy így most egy ideig megvesszük drágában is. Tehát ez hogy van, hogy tegnap délelőtt még az volt, hogy a mocskos orkokat el kell kergetni Vladivostokig, most meg az van, hogy hát igazából így semmit nem veszünk tőlük, de azért ezt az olajat igazából megvesszük drágában is, mert nagyon kell. De közben úgy, hogy szétlőtték az ukránok az összes olyan cuccot, amiből tulajdonképpen erre könnyedén lehetne vinni a vezetékeket leszámítva. Várjál, mert van még fejlemény, mert volt olyan ötlet is, hogy mivel túl drága az ársapkához képest az orosz olaj, emiatt vigyük lejjebb az ársapkát. Ez is jó. Hogy ez amúgy sem érdekli
mondhatjuk azt, hogy egyik felet sem, hogy most ársapka így vagy ársapka út, mert itt az egész ársapkánál, meg a árnyékflottánál egy eléggé nagy félreértésbe érünk, szóval nem azt jelenti, hogy poltergeistok vezetik itt a random krakenek által a tenger mélyéről előkurkászott hajókat, nem arról van szó, hanem itt arról van szó, hogy azért árnyékflotta, mert hogy nem nyugati, 90+% londoni biztosító társaságok által vannak ezek a hajók biztosítva. Mit jelent? Ez felháborító, ez megengedhetetlen. Ez a nyugati... Ez itt a nyugati demokrácia értékeinek a meggyalázása pontosan. Szóval ez azt jelenti, hogy akkor akár kínai, akár indiai, akár saját orosz, akár most lehet a globális délnek az összes országát felsorolni, nem fogjuk, de az a lényeg, hogy nem itt a megszokott biztosítási rendszerben vannak ezek a hajók biztosítással kötve, és akkor ezáltal úgymond szankción kívül helyeződnek, mert hogy akkor nincs rajta az, hogy akkor csak ársapkával lehet rá biztosítást kötni. Persze vannak itt még olyan tényezők, hogy akkor nem lehet engedni, hogy akkor mondjuk az ilyen hajók XY kikötőbe kikössenek, de itt miután az EU már alapvetően itt az első szankciós csomagok között tiltott a tengeri orosz olaj szállítását a saját kikötőibe, emiatt hát mondjuk úgy, hogy Vladimirt ez kevésbé fogja érdekelni ebben a helyzetben, és igen, másik oldalt olyan elmélet is olyan felvetés is, hogy mivel túlságosan megdrágult itt az orosz olaj, ennek következtében az ársapka elvileg az itt az elképzelés, hogy az ársapkának a mértékét fél évente felül kell vizsgálni, de mivel túlságosan megdrágult, emiatt halasszuk el a mostani féléves felülvizsgálatot az év végére. És mondom, volt olyan is, aki meg az volt, hogy hát igazából most ezzel ne foglalkozunk, annyira kell az olaj. De most az én felvetésem a következő. Valószínűleg külső szemlélőnek és külső nemzetközi kapcsolatokban a külső tárgyalófélnek azt látni a sajtóban, hogy 3 különböző szellemiségű nyilatkozat van, és erről így beszélgetnek. Igen, különböző szellemi szinten leledzenek ők, hogy ezt mennyire lehet komolyan venni. Tehát én értem, hogy ez nem egy igazi együttműködő, vagy valami egység, tehát az Unió az egy több kisebb országból álló ilyen káosz, és akkor ezen még felül van egy bürokrácia, ami meg éli a saját életét, de hát a valóság az meg a valóság, és akkor most arra ki se térjünk, mert mi nem szoktunk ilyesmivel foglalkozni, mondjuk a magyarok megkapják azokat a pénzeket valóban, amiket most meg kéne kapni az alapján, hogy megegyeztek, és mi van, hogy hazapénzetileg véletlenül pont nincs meg, vagy nem úgy van meg nem érkezik meg időben, mert ugye ezt még nem tudjuk. Csak papíron. Csak papíron, meg még mennyi mindent kell addig még teljesíteni, de már ott van, de majd még várni kell, tehát hogy ez a sok mindent mondanak, de egyébként abban valami apró igazság biztos van, de egyébként ez az egész káosz. Na most ezzel hogy lehet bármit is kezdeni? Sehogy. Elsőként, másodikként pedig még bele se kezdünk abba, hogy az euró, mint közös valuta, az például hogyan vágta tönkre gyakorlatilag a dél-európai országok gazdaságát, mert hogy túl erős akár Görögországnak, akár részben Olaszországnak, ami azt szokta csinálni. Még a lírával, hogy gyakorlatilag elinflálta az államadósságát, és akkor ez ilyen, nem tudom, monopoli cheat kóddal megoldotta itt az államadósság problémáját. Szóval ez megint csak egy külön kérdés, hogy megéri-e összeurópai szinten az euró, miközben ez inkább mondhatjuk, hogy az észak-európai, illetve német gazdaságnak így a export megrendeléseit, illetve az export képességét biztosítja, ahogy mondhatjuk, mint anno a német márka csinálta. De ez egy külön téma, és igen, hogy lehet ezt összehangolni, továbbra is oda megyünk vissza a 0. pontba, hogy sehogy. Szóval itt azért vannak különböző igények, különböző feltételek és különböző politikai elgondolások. Megint csak a balti országok irányába érdemes eltekintgetni, hogy azok mit akarnának itt az orosz szankciókkal, és mit akarnának például, akik kicsit normálisabbak. Illetve hát ott, ha már itt a orosz olaj, rossz olaj elképzelésből indulunk ki, akkor az Egyesült Királyság nemrég változtatta meg itt a orosz eredetű kerozinra vonatkozó szabályozását, nem EU, de megint csak, attól még a nagy tócsának ennek az oldalán vannak. Szóval
ott volt az, hogy az orosz eredetű kőolaj feldolgozásából származó kerozin behozható ismét Nagy-Britanniába. Ez megint csak virágra nyelvről lefordítva azt jelenti, hogy akkor az orosz olajat papíron vagy ténylegesen elviszik Indiába, ott szépen lepárolják mindenféle végtermékre, és abból, ami keletkezik kerozin, az szépen lehet vinni Nagy-Britanniába. Hogy ez megint csak hogy oldódik meg, hogy papíron desztillálják itt az olajat, papíron párolják le az olajat Indiába, vagy ténylegesen ott történik a feldolgozás, az egy külön kérdés, külön probléma, de azért azt érdemes megjegyezni, hogy azt hiszem a konfliktus kitörése óta 70%-kal növekedett az orosz olaj export Indiába. Hogy még egy nagyszerű európai példát hozzak, bár ez nem volt betervezve, csak nem tudom megállni, mert ugye felhoztad az eurót, hogy Bulgária ugye eurót be kellett vezetni, és lett egy új kormány. A nagyon hosszú káosz sor óta most lett egy olyan új kormány, amit a Radev vezet, és hát kiderült, hogy az előző kormány úgy vezette be az eurót, hogy elcsalta az adatokat, elcsalta a gazdasági adatokat. Görögország 2 pont. És hogy az Európai Unió rendkívül felháborodott módon lecseszte a bolgárokat, hogy ez mi volt. És akkor mondta az új kormány, hogy de hát, hogy ők nem tudták, ők most jöttek hatalomba, tehát hogy ők azért tudnak szólni, mint az előző csapat csinált, hogy ezek a ők is látják, hogy hát ez azonnal itt a hiányt ezt csökkenteni kell, és mondta, hogy de hát, hogy nem tudja, mert hogy ahhoz, hogy bevezessék az eurót, ahhoz még annyi mindent megcsináltak, és olyan bonyolult, és közben egyébként egy káosz van a világgazdaságban, ez nem fog most így menni. Tehát tulajdonképpen egy rendkívül balkáni módszerrel lett Bulgária az euró tulajdonosa, mert annyira akarta. Azt nem tudjuk, hogy miért, és hogy ez miért volt jó, vagy ez miért olyan fontos nekik, de az a lényeg, hogy brüsszeli nagyszerű döntés az volt, hogy hát akkor őket most mindenképpen valamiféle eljárás alá fogják vonni, meg nem tudom én micsoda. Úgy, hogy úgy vezették be az eurót, ahogy hát tudták, tehát ilyen nagyon kelet-európai. Ilyen kelet-európai módszerrel. Tehát ezért mondom, hogy ez egy rendkívül extrém közeg, amit az Európai Uniónak hívunk, és nem egy egységes valami, hanem hát ebben történnek ilyen fantasztikus dolgok, hogy így úgy megtörténnek dolgok. Olyan mint hogyha nem értenék azt, hogy volt szocialista országokban a hétköznapok olyanok, mint az üvegtigrisben. Ez az én felvetésem. A bolgároknál bizonyos értelemben, most kicsit megvédve őket, abból a szempontból érthető az euró bevezetése, hogy gyakorlatilag a rendszerváltás óta egy nagyon rövid időszakot kivéve a levának az árfolyama az előbb a német márkához, aztán az euróhoz volt kötve. Szóval gyakorlatilag ilyen euróhoz kötött valuta volt a leva, aztán úgy voltak vele, hogy akkor minek a közbülső állapot, akkor vegyük át teljesen az eurót, az más dolog, hogy ez külgazdasági meg egyéb szempontoknál milyen problémát fog okozni, illetve az, hogy a görög módszerrel, amit nem látnak, az nem létezik alapon, úgy papírozták le itt az euró bevezetését, hogy minden tutti frutti és minden jó. Mondom, ez egy külön probléma, de ebből a szempontból az elmúlt majdnem 30 évben azért a levánnak az árfolyama megint csak német márkához, meg euróhoz volt kötve, de a legszebb azt hiszem Montenegro, ami nem EU tag, nem eurozóna tag, de mégis az euró a hivatalos fizetőeszköz. Meg Koszovó. Ja, hát Koszovó, de meg ott azt hiszem, nem is tudom mennyi, a legtöbb ilyen euró érmét ott hamisítják, ott Koszovóban, mert hát igen. Valamivel fizetni kell, és ez lett a megoldás. De én úgy emlékszem, hogy Montenegrónak volt egy ilyen rendkívüli sztoria, hogy repülőgéppel hordták oda a pénzt, hogy legyen mivel fizetni. Én erre emlékszem, erre a sztorira. Igen, meg azt hiszem Boszniában is egy időben német márka volt, aztán megszűnt, aztán csináltak valami bosnyák márkát, az is az euróhoz van kötve. Hát szóval... mondom, a német márkára így ráírták szerformátul, vagy rárakták azt a bosnyák mit is, azt a virágot. Igen, meg a címert, gondolom. Igen. Na, hát Krímben kialakult valóban a benzinhiány, tehát az a benzinhiány, amit hát talán 1-2 évvel ezelőtt az ukrán zászlóval a profilképüket díszítő emberek hirdettek, tehát most tényleg ilyen van. Nyilván a magyarázat az többet árul el, mint maga a hír, mert ugye az ukrán csapások után hát egész egyszerűen az történt, hogy a tulajdonosok nem adják oda a tartálykocsikat, mert senki nem biztosítja őket. Tehát a vasúti kompót azt úgy szétlőtték, szeptemberre várható, hogy
ugye erre úgy lesz valami, a sofőrök azok dupla pénzésen fuvaroznak a fronton át, mert hát nem szeretnének egy drón áldozatává válni. A félszigeten lényegében hát nem nagyon tárolnak üzemanyagot, mert jön valaki, azt majdnem tárolnak üzemanyagot, és ez nem logisztikai probléma, tehát ez nem, illetve nem csak logisztikai probléma, hanem ez egy ilyen rendszer szintű probléma, és hát kockázatos már akkora, hogy lényegében csak az állam és a hadsereg tudja mozgatni, tehát magáncégek üzemanyagot nem mozgatnak, mert egész egyszerűen nem éri meg. És felmerül bennem a kérdés, hogy ilyenkor mi a teendő? Igen, ez a klasszikus, ez a libertariánusok szokták erre mondani, vagy szokták mondani, hogy a piacnak a láthatatlan keze mindent megold, és nem szabad állami beavatkozás. Na, ilyen helyzetben jön az, hogy de. Szóval itt az alapvető felállás az, hogy amikor az ukránok 23-ban talán, amikor a krími hidat felrobbantották, a sok esetnek az egyikébe, azt hiszem 23-ban volt az, hogy akkor vagy 22, mondom, mindegy, már összemosódik. Szóval ott volt az, hogy pont az autóút része, az autópálya hídnál volt a robbanás, csak akkor párhuzamosan egy üzemanyagszállító vodat ment a vasúti részen, és akkor az is kigyulladt, és hatalmas károk keletkeztek, és azóta gyakorlatilag nem történik vasúti üzemanyagszállítás, pedig megvan a krími híd, teljes mértékben helyre lett állítva, meg már nem tudom én hányszor megpróbálták az ukránok azóta felrobbantani. De több ismerősöm is átment mostanában a hídon, tehát áll és működik. Igen, szóval az van, hogy pontosan biztonsági okokra hivatkozva nem történik vasúti áruszállítás, vasúti üzemanyagszállítás itt a Krímbe. Ez az egyik probléma, illetve igen, ahogy mondtad itt az ukránok most a vasúti kompokat, meg autókompokat, az a lényeg, hogy itt jön a nyár. És hát Oroszországon belül hova mennek nyáron? Krasnodar, meg Krím. Hogy alapvetően itt a déli Szocsitól kezdve Szevasztopolig, akkor így az egész ország úgy elkezd lebumlizni a tengerpartra, mint ahogy történik az Franciaországban augusztusban, amikor a franciák egész augusztusban nem dolgoznak, mert hogy szabadidő van. Mint ahogy egész évben sem, de ez most zárójeles volt, igen. De augusztusban kifejezetten, akkor még igen. Aki dolgozik, még az se. Szóval, és ennek következtében a déli régiókban az üzemanyagfogyasztás az érthető okoknál fogva, mert hát jön az ember, ennek következtében megnő, illetve még korábban volt az, hogy azt hiszem nem is voltak a déli régiókban légijáratok, a Krímbe talán még most sem, hogy nem tudom, hogy van-e ott nincs, csak Szocsiban van. Igen, akkor megint csak az van, hogy valahogy el kell jutni, és akkor autó. Általánosságban az autó erre a megoldás, szóval megnövekedik itt a kereslet, és itt van az, hogy a kínálat az megint csak a szokásos közgazdász jön belőlünk elő, szóval itt a kínálat meg hát korlátozott. Itt az ellátás az részben az úgynevezett Novorossija autópályán keresztül történt, ami gyakorlatilag elindul a régi határ térségéből, szóval akkor Donyeck, Zaporozsje, Hersonon keresztül, ott ki is lett építve egy alternatív összekötési folyosó itt a szárazföldi alternatívája a Krími hídnak, az Azovi-tenger északi partján. És ezt az útvonalat az ukrán fél elkezdte szisztematikusan drónokkal, ilyen 100-200 km hatótávolságú drónokkal támadni, és azon belül is kifejezetten az üzemanyag szállító teherautókat, hogy a cél az legyen, hogy akkor üzemanyaghiány alakuljon ki a Krímben. Nem ez az első eset, emlékszünk, amikor véletlenül tatár szeparatisták, vagy tudom is én, míg fölrobbantották a Krímet villamos energiával ellátott távvezetékeket, hogy akkor bezzeg majd a Krímbe sötét lesz, és elkezdtek sört árulni, meg ilyen mörcsöket árulni azzal, hogy bezzeg a Krímbe sötét van, és bezzeg Kijevben milyen. Szóval ez még 2014-15-ben volt, onnan indulunk ki, és csak erről nem tudom, miről beszélsz, 22 megkezdődött ez az igen, minden az egész világtörténelem 2022-ben. Azelőtt, figyelj. Történt, mindent azt megelőzően az a sötét középkor és ókor is minden volt. Szóval... Bocsánat, igen. Igen, és akkor ez itt, és mondhatjuk azt, hogy bizonyos mértékben ezek a támadások sikeresek, de megint csak nem azért, mert hogy annyi teherautó, meg vasúti kocsi, meg tudom is, hogy mi durran el, mert hogy akkor most elvágják, hanem azért, mert itt van az, hogy akkor a magáncég, a magántőke ebben a helyzetben
túlságosan kockázatosnak látja ennek a biztosítását, illetve igen, ott azért még a Krímen az üzemanyagtárolók is itt az ukrán drónoknak a kifejezett célpontjai ebben a helyzetben, és itt van az, hogy a magántők az nem kívánja, és ez ugyanaz a helyzet amúgy, amikor a huszik elkezdték durogtatni a hajókat a Bab el-Mandeb szorosba, illetve hát még amikor még nem volt teljesen lezárva a Hormuz, meg majd amikor nyitva lesz a Hormuz, akkor is, majd, hogy nem itt a magánbefektetők, illetve magánszállítmányozók fél évig a hormuzi szoros közelében nem fognak menni, mert hogy olyan nagy kockázatot látnak benne, illetve olyan magas biztosítási díjak lesznek. Akkor jött az, hogy az Egyesült Államok is bevezette a saját árnyékflottáját, hogy akkor majd mi biztosítjuk az átkelést a hormuzi szoroson, kössétek meg nálunk a biztosítást, mert hogy a Lloyds nem fogja Londonba. Szóval vannak hasonló esetek, és itt van az, hogy ilyenkor viszont állami közbeavatkozás kell, hogy akkor vagy maga az állami cégek, vagy a hadsereg biztosítja itt a szállítást, és itt van az, hogy igen, megkezdődtek itt ma a felkészülés, úgymond az ukrán drón felkészülés, a reagálás, bocsánat, mert már megtörtént, ami megtörtént. Szóval a reagálás, és itt van az, amit láthatunk amúgy itt a frontmenti térségben is, hogy kihúznak például hálókat bizonyos szakaszok felett, ilyen, tudom is én milyen 4-5 méter, ahogy elférjen alatta a kamion, szóval ilyen 4-5 méter magas hálókat, ami lefedi az egész útpályát, és akkor beleakadnak itt a drónok, és akkor ha beleakad, akkor nem robban föl, nem találja el a teherautót, és akkor mégiscsak kisebb az esély, illetve az úgynevezett mobil légvédelmi egységek, szóval ez jelenthet bármit. A Jolkát nemrég elküldtem neked Instán, ha minden igaz. Igen, szóval... Érdemes mind a kettőnk Instára feliratkozni, bár azokat, amiket egymásnak küldünk, ott nem lehet látni, de igen, lehet, a shitpost az premium content. Szóval. Premium content, így van. Igen, szóval ebben a helyzetben az van, hogy akkor mondjuk a különböző mobil légvédelmi eszközök, megint csak a jármű, az önjárótól kezdve az egyszerű légvédelmi gépágyúig, és sok mindent érthető ez alatt, és akkor ez jelenteni részben mondjuk például itt a Novorossija R280 Novorossija autópályának a megoldását, hogy akkor kisebb mértékben, de amúgy ezt megint csak lehetne egy adminisztratív úton megint csak főleg kezelni, hogy akkor például engedélyezni, hogy újra menjenek üzemanyagszállítmányok a Krími hídon keresztül, persze ott is akkor megvan a veszély annak, hogy ott akkor éppen áthaladó tehervonatba beledurrantanak az ukránok egy drónt, megint csak nem lehet semmit se kizárni, főleg ebben a konfliktusban, de például így is lehetne itt ezt a hiányt orvosolni. Azt becslik, hogy kb. 1 hónapba telik, míg persze minden államgépezeten, meg mindenen keresztül mennek itt a megfelelő szabályozások, és megtörténik itt a enyhítése, de azt hiszem 20 literbe korlátozzák az egy főnek egy nap alatt vásárolható üzemanyag mennyiségét. Hát mire ebből megint normális üzemanyagellátás lesz, ez hetek kérdése, úgyis mire ezt meg lehet szervezni, meg ez mire elkezd rendesen működni, és már június 1-je van, úgyhogy érdekesen fog ez a nyári szezon indulni, ez biztos. Minden esetre, hogy a humorfaktor is meglegyen, Kaja Kallas hozza a formáját, egy győztes feltételeit vesztes pozícióból. Tehát az EU állítólag most azt fogja követelni Oroszországtól, hogy korlátozza a saját hadseregét, ha egyáltalán elindulnak a tárgyalások. Ez itt a nagy gondolat, tehát hogy olyanokat dobna be a művésznő, hogy Moldovából és Grúziából ki kéne vonulni. De most ez a grúz történet, ez már önmagában nagyon vicces, mert hát Grúziában nincsenek orosz katonák, orosz felfogás szerint, hiszen ott, ahol vannak, az Dél-Oszétiának meg Abháziának hívják, ami orosz szempontból egy független ország. Az, hogy az Európai Unió tagállamai nem ismerik el ezen országok függetlenségét, ez egy másik kérdés, és hogy ők ezt Grúzia részének tekintik, de hát nem arról van szó, hogy ez olyan, mint hogy Palesztina. Tehát, hogy most ha valaki elismeri Palesztina létezését, akkor ez így van, ha meg nem, akkor nem. Vagy Koszovó. Tehát ezzel azért el lehet szórakozni. Nem mindegy, de hát nem tudja pontosan megnevezni, milyen nagyszerű, hogy ő a külügyi megfejtő az EU-ban. És hát ezek a győztes feltételek, ugye, hogy hát ők mennyire dominánsak, csak ugye hát egyrészt a fronton azért nem ez az állás, tehát attól még, hogy a Krímben nincsen üzemanyag, meg gyakorlatilag az MPZ, tehát ezeket az olaj finomító egységeket sikerült nagyjából az ukránoknak javarészt lebontani a nyugati részeken, ettől még keletre meg a tengeren keresztül ezért megy az export.
Szóval azért nem arról van szó, hogy jól állnának annyira az ukránok, de hát valamiért úgy van ez, hogy így el tudja mondani Kallas, hogy ez milyen nagyszerű, és milyen pozícióból szeretne tárgyalni. Azt még nem tudjuk, hogy kit küldenének oda, mert még ezen is vita van, meg hogy egyébként miről kéne beszélgetni, ezen is vita van, de már azt tudjuk, hogy hát a hadsereget azt innen meg onnan ki kéne vonni. Hogy lehet elkezdeni úgy egy tárgyalást, egy megbékélést, azzal kezdem, hogy anyád. Ez az én felvetésem, hogy légy szíves, azt nemzetközi kapcsolatok szemszögből világíts meg nekem, hogy itt hogy van ez. Először egy rövid kiegészítés, most így épp az előbb olvastam, hogy az iráni konfliktus kezdete óta 1 milliárd hordónyi olaj és olajkondenzátum hiányzik a piacról. 1 milliárd hordónyi, úgyhogy a napi felhasználás az megint csak azt hiszem 100 millió hordó körül van. Szóval így tervezze mindenki a nyarát, hogy jobb nem lesz. Pont. Vissza a retardációhoz. Igen? Pontosan, mert erre a Kaja Kallasi aranyköpésre annyit nyilatkozott Szergej Viktorovics Lavrov, hogy idióta. Ez volt itt ez volt Szergej Viktorovicsnak a válasza, hogy ez egy idióta. Pontosabban idiótának nevezte a feltételeket, de mondhatjuk azt, hogy azért egyetértünk. Tudjuk, mit jelent, igen. Igen, egyetértünk Szergej Viktorovicsal, szóval itt igen az, hogy itt a vesztes, igen, az, hogy a rosszabb pozícióból lévő szereplő, aki amúgy hivatalosan önmagát nem tekinti a konfliktus szereplőjének, csak ilyen támogató, kisegítő iskolaként biztosítja a támogatást, szóval azt kívánja a háborús felek számára olyan feltételeket, amit a jobb pozícióban lévő háborús szereplő, azaz Oroszország azt mondja, hogy ez röhely. Szóval igen, itt ez a vonuljanak ki Dnyeszter menti köztársaságból, hogy akkor utána bevonuljanak tényleg ez egy fontos elem volt, ne haragudj, ezt én is elfelejtettem hozzátenni, hogy ott is nem Moldova területén vannak, hanem egy szakadár valaminek régióban. A területén, amit a nyugat nem ismer el. Tehát igen. Így, igen. Hogy vonuljanak ki az orosz békefenntartók vagy 1500 fő, és akkor már sokat mondok, hogy vonuljanak ki itt a Dnyeszter menti köztársaságból, aminek borítékolhatóan az lesz a vége, hogy akkor, ha ezek kivonulnak, a moldáv erők bevonulnak, és miután a moldáv elnök már nem tudom hányadik alkalommal mondta azt, hogy a Moldávia államisága az egy történelmi hiba, és egyesülni kell Romániával, tudjuk, mi lesz ennek a vége, hogy akkor szépen létrejön a nagy Románia projekt, magába olvasztva a Dnyeszter menti köztársaságot és Moldovát egészében. Szóval itt azért, amikor olyan elnöke van egy országnak, aki egy másik országnak az állampolgára, és azt mondja, hogy az az ország, aminek az elnöke az egy történelmi hiba, akkor Kelet-Európában vagyunk. Ez az egyik része. A másik része meg igen, itt pontosan akkor tört ki Vojna, Voszem, szóval a tripla 8-as háború 2008. augusztus 8-án a Pekingi olimpia alatt, amikor, és erről EBESZ jelentés van, szóval nem az, hogy az oroszok kitalálták, vagy tudom is én, hanem az akkori grúz elnök, Szakásvili úgy gondolta, hogy akkor elkezdi megsorozni tüzérséggel a Dél-Oszétiában állomásozó orosz békefenntartókat. Ez olyan jól sikerült, hogy az akkor nemrégiben hivatalba lépő Dmitri Anatoljevics, szóval Vas Gyimon, annak elege lett az egészből, és elismerte azonnali hatállyal Abháziának és Dél-Oszétiának a függetlenségét, majd speedrunolta itt a háborút, hogy gyakorlatilag, hogy minél gyorsabb a vége legyen ennek a háborúnak, gyorsan. Ez az egy volt a szempont, így van. Igen, gyakorlatilag Tbilisi külsőig eljutottak, de az meg politikai döntés volt, hogy akkor ne vonuljanak be az orosz erők Tbilisibe. De gyakorlatilag ez volt, és akkor ezt követően Szakasvili megette a nyakkendőjét. Igen, ott az élő adásból rákcsálta a nyakkendőjét a kolléga.
és azt hiszem BBC-nek, vagy nem tudom, de megvan még YouTube-on, ahogy Szakasvili ott szépen megmajszolja a selyemnyakkendőt ebben a helyzetben, és ezt követően, miután Oroszország ezt a két államot önálló államként ismerte el, talán még Nicaragua, meg Észak-Korea. Vanuatu meg, tehát ilyen sikeresebbek, igen. Igen, azok ismerik el, még talán az Assad-féle Szíria még elismerte, de lehet, hogy az csak a Krímet ismerte. Bocsánat, voltam Abháziában, és ki voltak rakva az zászlók, és én nagyon ismerem az zászlókat, de azért át kellett néznem őket, tehát hogy... Igen, ott egy ilyen tényleg... kéz van rajta. Igen, nagyon igen, zászlóik van egyébként. Csak azt akarom mondani, hogy tényleg oda olyan országok zászlója volt, hogy kirakva, amik őket elismerik. És hát azért volt egy-kettő, amit így meg kellett néznem több oldalra, ez most melyik, mert egyrészt sok volt kirakva, másrészt meg hát azért nem minden nap találkozol ilyen mikroállamoknak a zászlójával, és az egy ideig buffereltem még én is, pedig én zászlóban elég erős vagyok. Bocsánat, igen? Igen, és akkor, hogy és ott vannak, azt hiszem, békefenntartók, meg bázisok is, talán Dél-Oszétiában van konkrét katonai bázis, ott Abháziánál meg, ami átlók Szocsiból megy, gyakorlatilag ez így a abháziai agglomeráció, az mondhatjuk, hogy oda már Szocsi méretéből adódóan kicsit átnyúlik, de ez külön kérdés, és akkor igen, itt jött az, hogy ez a feltétel, Kallaszi feltétel, igen, hogy akkor Oroszország a béketárgyalások megkezdéséhez korlátozza a saját fegyveres erőit, meg olyan helyekről vonuljon ki, ami ennek a konfliktusnak nem is része. Itt bármi nemű magára is adó külpolitikai szereplő, vagy külügyminiszter erre megpróbálhat minél kultúráltabb választ adni, de ez megint csak annyira elme rodjantság, hogy még Szergej Viktorovicsból is nem egy gyebil, hanem egy idiót. Egy félkegyelmű megjegyzés az kijött belőle, de mondhatjuk azt, hogy lehet, hogy Kaja Kallas Bismarcknak tekinti magát, mert annó, egy kis történelmi háttér az egészhez, annó, amikor kitört a porosz-francia háború, az volt a megelőző, hogy valami olyan felháborítót mondott itt Bismarck, vagy olyat adott ki itt a porosz külügyminisztérium, meg alapvetően itt Poroszország, amire harmadik Napóleonnak, aki azt hiszem bipoláris depressziós is volt, szóval harmadik Napóleonnak elszállt a gépszíj, és háborút hirdetett, és hadat üzent Poroszországnak, amire alapvetően az volt a cél, hogy akkor Bismarck háborúba vigye a francia császárságot, és akkor aztán a porosz erők speedrunolták mondhatjuk itt a meglévő francia államiságot, és abból lett a német egység. Szóval persze, hogyha az ember így nagyon elszáll, akkor gondolhatja, hogy ez itt a Kallaszi ötlete, nem, mert ahhoz fel kéne szellemileg kerülni Bismarckhoz, ami meg hát eléggé nehéz. Legutóbb talán Kissingernek sikerült, mondjuk azt. Végezetül 40 év után újra tervezik a PC-t. Ez egy váratlan húzás, tudom, ebben a témakörben, de mindjárt fogunk kapcsolódni a valósághoz, amit mindannyian megtapasztalunk, mert nagyon is arról van szó, hogy ezt minden nap megtapasztaljuk, még akkor is, hogyha valaki nem különösebben koszka. Az Nvidia nevű chipgyártó újra tervezné tulajdonképpen, újra feltalálná a számítógépet, és ezzel rátámad az Apple-re, az Intel-re, az AMD-re, a Qualcomm-ra, mindenkire. Helyben futtatott AI modelles, egész napos aksis, szupercsipes történetről lenne szó, és nem a sebesség a lényeg, hanem az a lényeg, hogy az egér és a billentyűzet helyét is tulajdonképpen AI ügynökök vennék majd át, az ember lényegében csak beszélget. És akkor a gép meg azt csinálja, amit te szeretnél, és azért hoztam ezt ide, mert ez nagyszerű párhuzam egyébként abban is, hogy például a drónok hogyan változtatták meg az életünket. Egyrészt az, amit a fronton látunk, az most már benne van a békés célokra kapható civil drónokban is, hiszen az eltelt néhány év elég volt ahhoz, hogy ilyen tenyérnyi méretű, apró kis drónok fantasztikus képminőséggel kövessék az embert, becélozzák tulajdonképpen, csak nem lelövik, hanem így repül utána, és aztán bármit meg tud csinálni. Most már ott tartunk, hogy hát nyilván az AI az nem feltétlenül csak azért fejlődik, mert hogy sok pénz van benne, és mert ez egy akkora jó dolog, meg hogy minden ráírják már, hogy AI, tehát veszel egy sörnyitót arra, és rá van írva, hogy AI, tehát már mindenem van AI, de hogy a hadsereg, a Palantir meg a többiek valóban használják az AI-t napi szinten az ukrán fronton is, meg Iránban is. És hogy valószínűleg ez a katonai dolog, ez leszivárog ide hozzánk.
kiegészítő, amit még Lengyelországból a galamb mellett hoztam. Fish, erre még nem volt ráírva az, hogy AI, szóval ez csak egy egyszerű polák, nem tudom, hal alakú sörnyitó, amit igen, hűtőre lehet rakni. Galambot most nem hozom elő, mert az a szoba másik felébe van. Itt ez a Nvidia elképzelésénél inkább nekem amúgy az jön elő, ez a klasszikus World Economic Forum 2023, hogy you will own nothing and you will be happy. Szóval inkább ez az ötlet jut eszembe, hogy akkor, és ez alapvetően már egy meglévő tendencia, ha kifejezetten itt a PC marketnél, a PC piacnál vagyunk, hogy amikor emlékszünk, behozta az Nvidia is, meg a Google is, hogy akkor, hogy lokális klientként futtas mondjuk játékokat, mert hogy nincs pénzed videokártyára, RAM-ra, tudom is én mire, éppen aminek az ára el van szállva, szóval most gyakorlatilag mindennek. Szóval, hogyha nincsen pénzed saját PC-t építeni, akkor te majd felhőből biztosítanak számodra ilyen klienset, és akkor tudod tolni, mit tudom én, a C2-t, vagy amit akarsz. És igen, hogy ez milyen jó lesz, de hát ez a cloud computing nevű elképzelés, vagy ez a cloud gaming, ez nem aratott osztatlan sikert, mert hogy egyrészt az internet minőségétől, sebességétől is függ, és ahogy a veszprémi adásoknál is szoktuk látni, azért nem mindig működik, és most nem fogok eltűnni itt a képből, mert nem ott vagyok, de azért amikor volt egyszer, amikor speed teszttel lemértem, és valami 9000 pluszos, 16 ezeres pinget kaptam, szóval azért ez egy kicsit belaggolt, szóval nem annyira működtethető. Itt nem a nagyobb száma jó, itt ez a lényeg, ezt kell tudni laikusoknak. Itt a minél kisebb száma jó. Igen, és most megint csak Nvidia az most a világ top 10 legmagasabb market capitalization, szóval legmagasabbra értékelt, de ez nem jelenti, hogy ennyit is ér, a legmagasabbra értékelt cégek közt van, és akkor persze az Nvidia az gyakorlatilag itt hát mondjuk úgy, hogy felhasználói, nem ipari elektronikát, azt már csak úgy dísznek tartja, mert a bevételek döntő hányada az AI csipekből jön, mert hogy bizony az AI adatközpontokhoz az Nvidia szállítja a csipeket, meg nagyon sok alkatrészt, és hát ott gyakorlatilag ott is a 10 milliárd dollár az csak ilyen apró pénz alapvetően itt az éves működési költségekhez képest, és akkor itt is van az, hogy itt volt a probléma, hogy az AI forradalom, ezt majd még eléggé idézőjelesben mondjuk, szóval miután megjelent a AI-nak nevezett, de amúgy LLM, szóval ez a nagy nyelvi modell, ami nem AI, csak marketing szempontjából mégiscsak AI-nak lehet mondani, azt követően, és elkezdtek így feljönni az adatközpontok, elszállt a RAM-nak az ára. Azért, mert hogy azok rendkívül magas arányba kell ott RAM-ot alkalmazni hozzá, és akkor így többszörösére, szóval mondjuk egy majdhogy nem félmillióba kerül mondjuk egy ilyen, hát most mennyi? 64 giga? Annyiban nem, félmillióban nem, de volt olyan, amikor majdhogy nem félmillióba került itt egy 64 giga DDR5-ös RAM, azóta már lejjebb mentek az árak, de itt van az, hogy megint csak a probléma, ugyanaz a felvetés, mint a cloud gamingnél, hogy akkor jó, rendben, ha nincsen pénzed, akkor mi majd kegyesen havidíjért, ezt elfelejtettem mondani, megfelelő mértékű havidíjért biztosítunk neked a saját felhőnkből, központunkból egyfajta ilyen klienst, és gyakorlatilag a te gépeden, amit te PC-nek nevezed, de amúgy igazából csak egy ilyen terminál, hogy nincsenek is meg a megfelelő feltételek, hogy akkor te majd azon tolod megint csak mondjuk a C2-t, tehát az eszköz végül már nem nálad van. Igen, az eszköz nem nálad van, és akkor szépen hozzá vagy kötve, és ez meg megint csak a szoftverpiacot nézzük, vagy így a informatikai piacot, nem véletlenül megy át mindenki a permanens licencből, szóval az élethosszig tartó licencből az előfizetési modellre, mert hogy a kedves delikvenst jobban meg tudod fejni azzal, hogy akkor egy havidíjat fizettetsz vele élete végéig, mint hogy akkor megveszi egyszer a produktumot, aztán Mázeltov az életben nem fogod tovább látni. Szóval itt ez megint, én szerintem ez inkább abba illeszhető bele, hogy akkor minél jobban a kedves vásárlót minél jobban megfejni, és itt volt még az, igen, amit mondtál is, hogy az Apple az kijött itt
a MacBook, a legalapabb MacBookkal, ami gyakorlatilag egy iPhone chip alapján működik, iPhone chip készület alapján működik, és ez hatalmas siker. És ez majdhogy nem, ez vette rá a Microsoftot, meg hogy így foglalkozom végre, hogy mennyire okádék a Windows 11, hogy mennyire tele van pumpálva AI-jal, aminek következtében a hardware követelmények elszálltak az égbe. Szóval ott volt az, hogy nemrég pár hete volt az, hogy hát igen, 32 giga RAM-nak kéne az alapnak lennie ahhoz, hogy probléma nélkül futtassad itt a Windows 11-et, szóval ez láthatóan itt a Microsoftnak is itt a tőzsdei árfolyamán meg mindenén adott egy ilyen kokit neki, mondhatjuk azt, és akkor erre követően mit csinálnak? Megint beraknak egy AI gépet, miközben nem, megfizethető, vagy a Windows 11-et kéne úgy átalakítani, hogy ne egy adatközpont kelljen ahhoz, hogy futtassad mondjuk az egyszerű jegyzetfüzetet is, amibe berakták az AI-t. Szóval a Windows 11 az arról szól, hogy mindenbe AI ügynököt raknak, amiben nem kéne. Így van. Igen, amiben nem kéne, abba is berakják, és akkor az van, hogy mit tudom én, a jegyzetfüzet csatlakozzon az internethez, mert hogy akkor AI-t futtat anyád. Ez gyakorlatilag az a helyzet, és most ez az egyik ilyen opció, hogy igen, az ARM-mal, meg az Nvidia-val összefognak, és lesz egy ilyen, megint csak amiről beszéltünk, hogy ez igazából nem is annyira a tiéd, hanem csak így van, de semmi értelme, és ez szépen pofára is fog esni előre. Én ennek azt a vonalát szerettem volna megfogni, és még ezzel szeretném lezárni a beszélgetést, hogyha erről kicsit dumálnánk, hogy amikor mi gyerekek voltunk, azért akkor nagy korkülönbség köztünk nincs, akkor úgy volt, hogy nagyon sok idő kellett, amíg a haditechnikából civil technika lesz. Ez nagyon sok idő volt. Most meg az van, hogy azokat a dolgokat, és az AI ez pont ilyen, amit nagyon használ a hadsereg, főleg ugye az amerikai. Egyrészt bár most Vladimir Vladimirovics is bejelentette, hogy ők is nagyon ráfeküdtek az AI-ra, és nyilván titok, de hogy használják. Igen. Most a másik része ennek a drónos vonal, és ezt a példát azért hoztam, mert bárki, aki egy egyszerű YouTube videót megtekint ezzel kapcsolatban, az tapasztalhatja, hogy a most megvásárolható akár 100 000 forint alatti drónok pontosan azt tudják most már, amit a fronton. Tehát fogod, bejelölöd saját magadat vagy egy másik személyt, és őt a drón követi. Még nem lövi agyon, mert ez egy civil felhasználású drón, de követi tökéletesen fák között, a fa nem zavarja meg, a fa után feltűnik újra az ember, megy után, repül utána, körbe repüli, olyan irányból, amilyenből szeretnéd, olyan közel megy, olyan távol megy, közben figyel arra, hogy semmi másnak ne ütközzön neki, mindez teljesen autonóm módon magától. Ezt biztos vagyok benne, hogy nem civil körülmények között fejlesztették ki. Igen, itt a consumer, vagy mi ez a lakosság, civil elektronika és a katonai elektronika, ez mondhatjuk, hogy a 90-es, 2000-es évektől vált igazán szét, mert egyik oldalról olyan gyorsá vált itt a civil elektronika fejlődése és a teljesítmény fejlődése, ami már így megelőzte a katonai részleget, illetve a másik probléma az, hogy miután egyre több minden szoftver alapú, emiatt az F-35-ös példa és például ilyen, hogy egyszerűen megnyúlik a szoftver követelmények, meg az, hogy bugtalanítani kell, mert nem tudom én, 83 000 bug van egy nem tudom én milyen hosszú kódba, szóval ott van az, hogy emiatt megnőtt itt a fejlesztési idő, és a fejlesztés az úgy szokott történni, hogy az elején van egy hardware, és ahhoz kell alapvetően itt mindent hozzárendelni. Így volt az, hogy a Space Shuttle, az űrsikló, és azt hiszem talán Pentiummal ment, de lehet, hogy még annál is régebbi architektúrával, szóval azért megint csak is az F-35-nél is nagyjából elején még 2003-as processzorral ment, aztán úgy van az, hogy a különböző upgrade-ek, azok az van, hogy erre jött meg a válaszként az ilyen legózható architektúra, nyílt architektúrának hívják, hogy nem az van, hogy van egy zárt rendszered, és akkor mit tudom én, 40 év múlva is ugyanazzel akkor már 40 éves mikroelektronikával kell dolgozni, hanem hogy könnyebb lehessen frissíteni, meg adaptálni a meglévő körülményekhez, mert olyan mértékben elszakadt egymástól a katonai vonal és a civil vonal, és akkor itt a hagyományos technikánál, ezt már látjuk ennek a kérdését, viszont a drónok, igen, ott megint csak ez a
drónforradalom, vagy az újdonságnak a forradalma, hogy relatíve olcsó, megint csak a civil elektronika olyan képességekkel bír, amihez már lehet adaptálni a katonai felhasználásra is. Persze itt azért megvannak, hogy csak korlátozottan, szóval amikor mondjuk belerepülsz egy elektronikai zavarási övezetbe, ott süti meg az egész nyomtatott áramkörödet, ahol van, de alapvetően, ha mondjuk Niger külsőn, vagy éppenséggel Maliban próbálod ezt alkalmazni, valahol itt a Avzabad frontnál Észak-Afrikában, ahol azért valljuk be, az ellenfél az nem egy rétegzett elektronikai hadviseléssel fog szembe jönni, hanem szintén tevén. Ott azért sokkal jobban alkalmazható ez a helyzet, és igen, ezért is fontos amúgy itt az elektronikai harcászat, ami alapvetően itt eddig, mondjuk 2022-ig kevésbé volt lényeges itt a globális konfliktusokban, és erre is a szovjet örökség okán amúgy pontosan a Ukrajna, Oroszország és Fehér Oroszország, ami nagyon ráfeküdt erre. Az Egyesült Államok más indokból, más részlegnél, nem annyira a szárazföldi, hanem inkább a légi felhasználásnál, de az megint egy külön adásnak a kérdése, de itt láthatjuk azt, igen, hogy azért vannak olyan képességek, hogy ha már drónoknál vagyunk, itt az oroszok is például a Gerány 4 3-asnál, meg 4-esnél, de lehet, hogy még az 5-ösbe is, az Alibabáról rendelhető makett gépekhez való gázturbinát alkalmazzák. Mert hogy érted, ahhoz jó, elviszi, most mi a rosszabbnak legyen egy, tudom is én, több $100,000 vagy több millió dollár idő meg energia, így van, hát célszerszám ez. Megint persze. Csak ez a nyílt architektúrának az előnye, hogy akkor fogod, veszel Alibabára, rárakod rá, összerakod. De Kallaszék megszakértették, hogy a PlayStation-nek meg az Xbox kontrollert nem lehet exportálni Oroszországba, tavaly előtt lett egy ilyen nagyszerű szék, mert egyrészt nem itt készül, hanem a távol-keleten, de ez mindegy, de hogy innen nem lehet kivinni, a határon elveszik tőled, ha viszel magaddal. Amúgy ebben van logika, mert hogy még a 360-as időkből a fekete Xbox kontroller gyakorlatilag mindenki azt használja, az Egyesült Államoktól Ukrajnán át az oroszokig mindenki a fekete Xbox kontrollerrel. Valamit jól csinált a Microsoft, ha jól értem. Igen, azt használja itt a drónvezérléshez, és múltkor is volt egy ilyen ukrán drón, tudom is én milyen drónközpontban, és ott látszódott a zöld X, hogy akkor azzal operálnak, de nem is ez a lényeg, mert ahogy mondod, mint ugyanaz, hogy akkor most kivonult az Nvidia Oroszországból még a háború elején. Mi lett belőle? Megveszik Kínából olcsóbban, mint ahogy az orosz piacon így volt van. Eredetileg. És még áfát se fizet senki. Tehát, pontosan, ez az úgynevezett paralel 4, párhuzamos import. Fantasztikus. Na, tehát, hogyha valakinek esetleg az lenne a kérdés, hogy mi az, amit a hétköznapokban a problémák mellett, mint valami eredményt fel tud mutatni a hétköznapokban a most zajló különböző katonai konfliktusokban, akkor például a civil drónok azok pont ilyenek. Hát köszönöm szépen ezt a beszélgetést, 1 hét múlva ismét lesz tárgyaló, addig arra kérem mindenkit, hogy úgy Konstantin, mint az én csatornámra, tehát nem erre is föl lehet iratkozni, de mindegyikre, mindenki mindenhova, mindenhol. És mint említettük, az Instagramon is aktívak vagyunk. Hát nyilván egymásnak sok mindent küldözgetünk, de néha ki is teszünk belőle sztoriba ezt-azt, úgyhogy oda is érdemes feliratkozni, a linkek ott vannak a leírásban. Köszönjük szépen a figyelmet, minden jót!